Nézz fel az égre egy tiszta, csillagfényes éjszakán. Úgy tűnik, minden a legnagyobb rendben van. A csillagok nyugodtak, a bolygók engedelmesen keringenek a nap körül. De mi van akkor, ha a mi otthonunk, a naprendszer, valójában egy idegen világot rejteget? Egy titkos utazót, amely nem itt született. Dőlj hátra, lazítsd el a vállaidat, és védj egy mély lélegzetet. Ma este magunk mögött hagyjuk a földi nyüzsgést. Egy olyan felfedezésről fogunk beszélni, amely megváltoztatja mindazt, amit az otthonunkról gondoltunk. Kiderült ugyanis, hogy a mi napunk évmilliárdokkal ezelőtt valószínűleg ellopott egy bolygót egy másik csillagtól. Egy kóborvilágot, amely most ott rejtőzik a fagyott sötétségben. Hagyd, hogy a képzeletet szabadon szárnyaljon, miközben elmerülünk a kozmosz csendes titkaiban. Hogy megértsük ezt a hatalmas kozmikus rablás történetét, először meg kell értenünk, hogyan születnek a csillagok. A mi napunk nem egyedül jött a világra. Körülbelül 4,5 milliárd évvel ezelőtt egy hatalmas, kavargó gáz- és porfelhőben született, egy úgynevezett csillagbölcsőben. Itt, a sűrű ködben csillagok ezrei gyulladtak ki egymás mellett, szorosan összezárva. Ebben a kaotikus és gyönyörű környezetben a fiatal csillagok és a körülöttük formálódó bolygók folyamatosan gravitációs harcot vívtak. Néhány bolygó túl közel került egy nagyobb testhez, és a gravitáció kegyetlenül kilökte őket a saját rendszerükből. Ők lettek a kóborbolygók. Szabadon sodródó, sötét, csillag nélküli világok, amelyek a tejútrendszer fagyott ürességében vándorolnak. Kutatók becslései szerint a galaxisunkban milliárdnyi ilyen magányos vándor rejtőzik. És az egyikük egyenesen a mi napunk karjaiba sodródott. A naprendszer láthatatlan határa. Sokan azt hiszik, hogy a naprendszer a Plutónál véget ér, de ez egy gyakori mítosz. Képzeld el, ahogy távolodunk a naptól, átlépjük a jégóriások pályáját, és belemerülünk a végtelen sötétségbe. Itt terül el az Oort felhő. Ez egy hatalmas gömb alakú burok, amely körbeöleli a mi világunkat. Tele van üstökösökkel, ősi jéggel és kődarabokkal. Képzelj el egy illusztrációt. Egy apró, fénylő pontot középen, amelyet egy gigantikus, homályos jéggömb vesz körül. Ide, ebbe a fagyott, csendes zónába érkezett meg a mi idegen vendégünk. A végtelen vándorlás kezdete. Hogyan is néz ki egy kóborbolygó útja? Gondolj egy apró, magányos csónakra a sötét, végtelen óceánon. Amikor ez a bolygó kilökődött a saját naprendszeréből, mindent elveszített. Nem volt többé meleg, nem volt többé nappal. Csak az örök éjszaka. A felszíne pillanatok alatt megfagyott. Az atmoszférája, ha volt neki, jégtakaróként omlott alá a kőzetre. Képzeld el ezt a lenyűgöző és kissé melankólikus látványt. Egy fekete gömb siklik a csillagközi tér zajtalan űrjeiben. A véletlen találkozás. Az űr hihetetlenül üres. Két égitest találkozása olyan ritka, mintha két porszem ütközne össze a csendes óceán felett. Mégis, a mi napunk és ez a kóborbolygó keresztezték egymás útját. Ez a csillagbölcső sűrű környezetében történhetett, ahol a csillagok még közel voltak egymáshoz. Képzeld el a radarképet. Egy lassan közeledő hatalmas tömeg, amely nesztelenül úszik a fiatal napunk felé. Nem volt csattanás, nem volt robbanás. Csak a gravitáció csendes ölelése. A kettős csillag mítosza és valósága. Szakítsunk meg egy pillanatra egy hiedelmet. Hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy a nap mindig is egyedül volt. De a modern tudomány, többek között Amir Siraj és Avi Loeb, a Harvard kutatói szerint, a mi napunknak valaha lehetett egy társa, egy ikertestvére. Képzeld el az eget két ragyogó nappal. Egy kettős csillagrendszer sokkal könnyebben képes befogni egy kóborbolygót, mint egy egyedülálló csillag. A két csillag gravitációs hálója olyan, mint egy hatalmas, láthatatlan pókpáló. A gravitációs háló fogságában. Képzeljük el a pillanatot, amikor a kóborbolygó beleütközik ebbe a láthatatlan hálóba. A bolygó lendülete hatalmas, de a két csillag együttes ereje lelassítja.
Képzelj el egy illusztrációt, ahol a teret és az időt rugalmas szövetként ábrázoljuk. A kóborvilág átszakítja a teret, de a szövet megnyúlik, lassítja, míg nem megállítja. A bolygó energiája eloszlik a csillagok között. Már nem menekülhet. Rabul esett. Örökre a mi napunkhoz láncolta a sors. A nap ikertestvérének elvesztése. Mi történt a második nappal? A csillaghalmazok kaotikusak. A gravitációs lögdösödés közepette a napunk elveszítette a testvérét. A testvér elszakadt, és elindult a tejútrendszer távoli sarkaiba, soha többé nem térve vissza. Képzeld el, ahogy a két fényes pont lassan távolodik egymástól a végtelen éjszakában. De a zsákmány, a befogott kóborbolygó itt maradt a mi csillagunkkal. Egy emlék a naprendszer erőszakos és viharos ifjúságából. Az új otthon a sötétben. Ez a befogott bolygó nem a mi megszokott bolygóink közelében kapott helyet, nem a Merkur, nem a Föld, és nem is a Jupiter szomszédja. A pályája felfoghatatlanul messze van. Az Oort felhő külső peremén ringatózik. Sokan azt gondolják, hogy minden bolygó szép, kerek pályán mozog. Ez egy mítosz. Ennek az idegen világnak a pályája elképesztően elnyújtott, ovális alakú. Képzeld el a térképet. Míg a mi bolygóink szorosan a nap körül keringenek, ez az utazó egy hatalmas, lassan húzódó hurkot ír le az űrben. Egy év, ami örökké tart. A mi földünk 365 nap alatt kerüli meg a napot. Ezen az idegen távoli világon egyetlen év több tízezer, vagy akár több millió földi évig is eltarthat. Képzeld el az idő ezen a léptékén. Egyetlen keringés alatt a Földön birodalmak emelkednek fel és buknak el, kontinensek csúsznak szét és hegyek emelkednek. Ott kint, a fagyott csendben az idő szinte állni látszik. Egy nyugodt, végtelen, lassú keringés a sötétségben. Milyen lehet az égbolt erről a bolygóról? Próbáljuk meg elképzelni a látványt a felszínről. Ha a jéggel borított kőzeteken állnál, és felnéznél az égre, nem látnál egy nagy, meleg, sárga napot. A mi napunk onnan nézve csak egy apró, fényes csillag. Csak egy tűszúrásnyi fény a végtelen bársonyos feketeségen. Nem ad meleget, nem ad igazi világosságot. Képzelj el egy illusztrációt. Egy fagyott, sötét kanyon, amelyet csak a tejút halvány, ezüstös sávja világít meg, miközben a távolban egy apró csillag pislákol. A mi napunk. A titokzatos 9-es bolygó elmélete. Sokan hallottak már a rejtélyes 9-es bolygóról, Planet Nine. A csillagászok már évek óta sejtik, hogy egy hatalmas, láthatatlan tömeg bujkál a naprendszer peremén, mert a távoli aszteroidák furcsán mozognak. Mintha egy láthatatlan karmester irányítaná az útjukat. Számos elmélet létezik arról, mi is ez. Egyesek szerint ez maga a befogott kóborbolygó, egy jégóriás, amely némán irányítja a Neptunuszon túli világokat. A sötét karmester zenéje. Miből állhat ez a befogott világ? Képzeld el a bolygó szerkezetét. Valószínűleg nem olyan, mint a Föld. Sokkal inkább hasonlíthat a Neptunuszhoz, de annál is hidegebb. Vastag, fagyott légkör boríthatja. Ammónia, metán és vízjégsziklái emelkedhetnek a sötétségbe. Egy illusztráció egy hatalmas, mély kék és fekete színekben játszó gömböt mutatna, amelynek felszínén soha nem fúj a szél, mert a légkör teljesen megfagyott és leülepedett. A tökéletes nyugalom világa. A belső meleg rejtélye. Oszlassunk el egy újabb mítoszt. Attól, hogy egy bolygó messze van a naptól, nem feltétlenül halott belül. A bolygó magja megőrizhette az ősi hőt a születése idejéből. Ráadásul a radioaktív elemek bomlása folyamatosan melegíti a belsejét. Képzeld el a rétegeket. Kívül a dermesztő, abszolút 0 fokhoz közeli fagy. De ha mélyen lefúrnánk a jégkérgen keresztül, talán meleg, folyékony vízű óceánokat találnánk a sötét mélységben. Egy rejtett világot. Élet az örök sötétségben? Ha létezik ez a folyékony, felszín alatti óceán, felmerül a legizgalmasabb kérdés. Vajon kialakulhatott-e ott élet? Nem a miénkhez hasonló, napfényt igénylő élet,
hanem olyan organizmusok, amelyek a hidrotermális kürtők körül a bolygó belső hőjéből táplálkoznak. Képzeld el a sötét, csendes óceán fenekét, ahol halvány, biológiai fények pislákolnak a melegvízforrások körül. Egy idegen ökoszisztéma, amely évmilliárdok óta létezik, miközben a bolygó a nap körül sodródik. Hogyan keressük ezt az árnyékvilágot? Megtalálni egy sötét bolygót a sötét űrben olyan, mintha egy fekete macskát keresnénk egy ablaktalan szobában, éjszaka. A bolygó nem bocsát ki fényt, és alig ver vissza valamennyit a nap apró sugarából. A csillagászok nem is a fényét keresik, a gravitációs nyomát kutatják. Képzeld el az illusztrációt, apró, fagyott kődarabok pályáját rajzoljuk fel egy táblára, és megfigyeljük, hol hajlik meg a vonal. Ez az anomália mutatja meg a láthatatlan óriás helyét. A jövő szemei. A Vera Rubin Obszervatórium, itt lép be a történetbe a jövő technológiája. Chilében a hegyek magasán épül a Vera C. Rubin Obszervatórium. Ennek a gigantikus teleszkópnak a feladata, hogy feltérképezze a teljes déli égboltot minden eddiginél nagyobb pontossággal. Oszlassunk el egy mítoszt. A csillagászat ma már nem egy emberről szól, aki belenéz egy távcsőbe. Ez a kamera percenként 1000 képet készít, és hatalmas számítógépek elemzik a pixelek mozgását. Ez a teleszkóp lehet az, amely végre megpillantja az elrabolt bolygót. A sötét anyag és a fekete lyukak mitosza. Néhány elmélet szerint az, amit mi kóbor bolygónak hiszünk, talán valami sokkal furcsább. Egyes kutatók felvetették, hogy a naprendszer peremén nem egy bolygó, hanem egy teniszlabda méretű ősi fekete lyuk kering. Ez is magyarázná a gravitációs húzást. Képzeld el ezt a hátborzongató, mégis békés koncepciót, egy apró, sötét pont, amely magába nyeli a fényt, és csendben, láthatatlanul őrzi a naprendszer határait. A csillagászati statisztikák lenyűgöző világa. Hogy jobban megértsük ennek a rablásnak a valószínűségét, Sziraj és Loeb lefuttattak rengeteg számítógépes szimulációt. Képzelj el egy szuperszámítógépet, amely millió és millió virtuális naprendszert hoz létre, és zúz porrá másodpercek alatt. A matek kimutatta, az Oort felhő nem csak egy-két kóborbolygót rejthet, lehet, hogy tele van idegen világokkal. Ezek a jéggömbök túlerőben lehetnek a saját rendszerünkben született objektumokkal szemben. Otthonunk valójában egy kozmikus gyűjtőhely. Mindent megváltoztató perspektíva. Gondolj bele, mit jelent ez az egész. A naprendszerünk nem egy tiszta, izolált buborék. Sokkal inkább egy folyó, amely mindent magával ragad, ami az útjába kerül. Egy kozmikus mozaik, amely a tejútrendszer különböző részeiből származó darabkákból áll. Képzeld el, ahogy a különböző csillagok körül született kőzetek, jégdarabok és bolygók egyetlen nagy, csendes családdá egyesülnek a mi napunk védelmező gravitációjában. Az űr csendje, mint menedék. Sokan megijednek az űr hatalmas ürességétől. Pedig ez a csend valójában ukaimató és gyógyító. Nincsenek határidők, nincsenek elvárások. Csak a tiszta fizika, az örök mozgás és a tömegvonzás békés tánca. Képzeld magad ennek az elrabolt bolygónak a felszínére. Nincs szélzaj, nincs forgalom. Csak a csillagok végtelen, lassan forgó kupolája a fejed felett. Lélegezz mélyet, és érezd ezt a tökéletes, háborítatlan nyugalmat. A naprendszer, mint háló. A mi csillagunk tehát nem csak fényt ad, úgy is felfoghatjuk, mint egy hatalmas, láthatatlan védőhálót a térben. Ahogy haladunk a galaxis központja körül egy óriási kört leírva, a napunk magához vonzza a megfáradt vándorokat. A kóborbolygók, miután millió évekig hánykolódtak a csillagközi tér ijesztő mélységeiben, végre megállapodnak. Képzeld el ezt a befogadást. A sötét, hideg világ végre otthonra talál a mi rendszerünk határán. A külső régiók ismeretlen titkai. Az Oort felhő hatalmasabb, mint azt az emberi elme fel tudná fogni. Képzeld el, hogy ha a nap és a föld közötti távolság egyetlen centiméter lenne, akkor az Oort felhő külső pereme több mint fél kilométerre lenne.
Ebben a hatalmas térben a mi elrabolt bolygónk csak egy apró, elrejtett kincs. Egy illusztráció is csak sejteti ezt a gigantikus léptéket. Apró homokszemek a végtelen óceánban, lassan, méltóságteljesen keringve. Mit tanulhatunk egy idegen bolygóból? Ha egyszer képesek lennénk elküldeni egy űrszondát ehhez a befogott világhoz, megérinthetnénk egy másik csillagrendszer anyagát, anélkül, hogy elhagynánk a sajátunkat. Ez egy felbecsülhetetlen értékű ajándék a naptól. Olyan lenne, mintha kinyitnánk egy ősi időkapszulát, amely egy távoli, ismeretlen csillagbölcső porából és jegéből formálódott. Egy üzenet az időn és a téren túlról. A sodródás szépsége. Oszlassunk el egy mítoszt arról, hogy az irányítás elvesztése feltétlenül rossz. Ez a kóborbolygó elvesztette az eredeti napját, kilökődött a pályájáról, és céltalanul sodródott a végtelen éjszakában. Mégsem pusztult el, egyszerűen átalakult, új egyensúlyt talált, és végül egy új rendszer része lett. Képzeld el a saját életed kihívásait ilyen kozmikus léptékben. Néha a látszólagos káosz csak egy új, békésebb pályához vezető út kezdete. Az interstelláris látogatók előfutárai. Nem ez az első eset, hogy idegen testekkel találkozunk. Emlékszel az Oumuamua-ra, vagy a Borisov üstökösre. Ezek olyan apró kő és jégdarabok voltak, amelyek egy másik csillagtól érkeztek, átszáguldottak a naprendszeren, majd távoztak. Képzeld el őket, mint gyorsan suhanó árnyékokat a teleszkópok lencséjén. A különbség csak annyi, hogy a mi kóborbolygónk olyan lassú és hatalmas volt, hogy a nap gravitációja képes volt maradásra bírni. Ő nem vendég, hanem új családtag. A lassú tánc ritmusa. Képzeld el ennek a bolygónak a mozgását. Nincsenek gyors, ideges ciklusok. A pálya annyira hosszú, hogy az idő elveszíti a jelentőségét. Egyetlen évszak, mondjuk egy halványabb sötétség időszaka, emberi évezredekig tarthat. Képzelj el egy illusztrációt, ahol az űr sötétjébe húzott ezüst vonalak jelzik a bolygók pályáit. Míg a belső bolygók vadul pörögnek, ez a külső objektum méltóságteljesen, fenségesen, lassan írja le a saját ívét. A tökéletes nyugalom megtestesítője. Amikor az univerzum alkot. Gyakran gondolunk a természetre úgy, mint fákra, hegyekre, óceánokra. De a bolygók dinamikája, a csillagok halála és születése, az üstökösök pályája, ez mind ugyanaz a természet. Képzeld el a gravitációt úgy, mint egy láthatatlan szobrászt. Nincs vésője, nincs kalapácsa, de formálja a csillagrendszerek szerkezetét. A mi naprendszerünk sem egy kész termék, hanem egy folyamatosan alakuló mestermű, amely beolvasztja magába a sötétség vándorait. Egy üzenet a csillagokból. Képzeljük el, milyen lenne megérinteni ennek a bolygónak a felszínét, érezni az ősi milliárd éves jeget a kesztyünk alatt. Ez a jég teljesen más összetételű lehet, mint amit a Földön vagy a Marson ismerünk. Olyan kémiai nyomokat rejthet, amelyek megmutatják, hogyan alakul ki az élet lehetősége a galaxis másik felén. Ez a fagyott kőgolyó egy nyitott könyv a tejútrendszer történelméről, várva, hogy végre elolvassuk. A békesség a tudatlanságban. Bár kutatjuk, keressük és szimulációkat futtatunk, van valami mélyen megnyugtató abban, hogy a világegyetem még mindig tele van titkokkal. Nem kell mindent azonnal tudnunk. A sötét anyag, a távoli Oort-felhő, a befogott idegen bolygók. Ezek a rejtélyek arra emlékeztetnek minket, hogy a létezés hatalmas és csodálatos. Képzeld el a csillagos eget nem egy megfejtendő feladatként, hanem egy gyönyörű, végtelen festményként, amelybe beleveszhetsz. Utazás a képzelet szárnyán. Zárjuk le a szemünket, és képzeljük el az utazást hazafelé. Elhagyjuk az idegen, fagyott világ felszínét. Lassan emelkedünk, mögöttünk marad a sötét Oort-felhő, az üstökösök csillogó, poros útvesztője. Közeledünk a nap felé. Elhagyjuk a kék Neptunuszt, a fenséges gyűrűkkel övezett Szaturnuszt, a hatalmas Jupitert. Egyre melegebb lesz. A nap apró pontból vakító, sárga gömbé növekszik.
És végül megpillantjuk a mi kis kék otthonunkat, a Földet. Egy apró sziget a hatalmas, rejtélyekkel teli űrben. A felfedezés sosem ér véget. Minden újabb teleszkóp, minden újabb kutatás egy picit távolabb tolja a határainkat. A történet a nap ellopott bolygójáról nem csupán tudomány. Ez egy bizonyíték arra, hogy mindannyian kapcsolatban állunk a galaxis többi részével. A mi naprendszerünk, a mi testünk, a bolygónk mind csillagporból van. És ahogy ez az idegen bolygó otthonra talált nálunk, úgy mi is megtalálhatjuk a békénket ebben a végtelen, lüktető kozmoszban. Oszlassuk el a félelmet az ismeretlentől, és öleljük magunkhoz a csodát. Lassan visszatérünk a Földre. A kozmikus utazásunk a végéhez ért, de a csodálat, amit a végtelen űr iránt érzünk, velünk marad. Megtanultuk, hogy a naprendszerünk nem egy zárt, unalmas gépezet, hanem egy élő, befogadó kozmikus kikötő, amely még a legsötétebb ürességből érkező idegen vándoroknak is otthont ad. A felhők felett a csillagok mögött béke és harmónia uralkodik, egy lassú, évmilliárdokon átívelő tánc, amely sosem áll meg. Köszönöm, hogy velem tartottál ezen a csendes, hipnotikus felfedező úton. Vidd magaddal ezt a békét a mindennapjaidba, és amikor legközelebb felnézel az éjszakai égre, gondolj arra a magányos, fagyott utazóra, aki a mi napunk hűséges kísérőjévé vált a sötétségben. Ha tetszett ez az utazás, kérlek iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a következő kozmikus kalandról. És most oszd meg velem! Szerinted mit találhatnánk a felszín alatti sötét óceánokban, ha egyszer egy űrszonda leszállna ezen a befogott idegen világon?